Lelki próbáimban Jézus, légy velem, el ne tántorodjék tőled életem. Félelem, ha bánt vagy, nyereség kísért, tőled elszakadnom, ne hagyd semmiért. Ha e világ bája engem hívogat, nagy csalárdul kínál hitványságokat, szemem elé állítsd szenvedésidet, vérrel koronázott szent keresztedet. Tisztogass bár bajjal olykor engemet, kegyelmeddel szenteld szenvedésemet. Bár e test erőtlen te oltárodon, keserű pohárral hittel áldozom. Ha halálra vágyik testem egykoron, ragyogjon fel lelked e hitványporon. A ma végső harcon rád bízom magam, örök hajlékodba fogadj be, Uram. Ha keresztény módon él valaki, akkor Isten előtt kedves emberként él, ismerve az ő kegyelmét, szeretetét és irgalmát. Így talált rá az Istentől félő Luther Márton arra az igerészre, amely felismerése, átélése után megírta 95 tételét, és amelyet aztán kiszegezett a wittenbergi vártemplom kapujára. Útjára indítva ezzel 1517. októberében a reformációt. Az igaz ember hitből él. 10. Leó pápa 1520-ban kiadott bullájában kiközösítette Luther Mártont, aki a pápai oklevelet nyilvánosan elégette, és kijelentette, hogy szakít a katolikus egyházzal. Az általa vezetett új irányzat lett az evangélikus, míg a Kálvin János vezette irányzat a református felekezet alapja. Hiszen 1517. október 31-én függesztette ki Luther Márton a wittenbergi vártemplom kapujára tételeit. Ezzel fejbolygatta az egyházat és a világot. Máig ható tételeivel az egyszerű ember kezébe Bibliát adott, hogy mindenki olvassa és tanulja. Az igaz ember hitből fog élni. Október utolsó napja már, a látóhatár. Fénylő napkeltet ígér, az igaz ember hitből él. Az a korszakváltó hajnal megajándékozta a világot. Szöget és kalapácsot adott egy szerzetes kezébe. Amíg a vártemplomhoz ér, az igaz ember pedig hitből él. Suttogja még csak önmagának, de az egész világnak. Szól attól kezdve az üzenet. A kapura kiszögezett hitvallás a sok éjszakának, a kinyitott szent Bibliának, fölismert igazsága beszél, az igaz ember hitből él. Mert fújt a szél azon a kora reggelen,
Nem maradt többé rejtelen, hogy Isten szereti a világot, önmaga adott váltságot érte, fia halála által, s mert ő mindent megfizetett, azért nem lehet elveszett senki, aki hisz benne. Hisz, szeret és remél, az igaz ember hitből él. Turisták belépnek, kimennek, századok belépnek, kimennek. Szép, ősi templom, Wittenbergi, új meg új gyülekezet zengi, dicséretét az Úristennek. Messziről jött magyar zarándok, áhítattal én is megállok. Kőbe, színekbe dermelt zsoltárt, gót íveket és szárnyas oltárt, csendesen sorra megcsodálok. Szószéken áll a reformátor, s valamit számon kér a mától. Gyülekezete vele szemben szavát issza, figyeli csendben. Tartása, arca nyugodt, bátor. Középen által szegezetten Krisztus, a megváltó kereszten. Luthernek Biblián a balja, és jobb keze, kinyújtott karja Krisztusra mutat ihletettem. Fénylik, ragyog a szárnyas oltár, ez vagy Luther Márton, ez voltál. Ha így festett le jó barátod, így ismert, így hallott, így látott. Krisztus hirdetted, róla szóltál, századok belépnek, kimennek. Múltad helyett ifjú jelennek, forrongó újban, mindig másban, ezer meg ezer változásban, te megmaradsz mindig ilyennek. Századok belépnek, kimennek. Te megmaradsz mindig ilyennek. Ugyanannak és soha másnak. Örök Krisztusra mutatásnak. Hirdeted jövőnek, jelennek, mának, holnapnak. Jöhet máskor, néha korszerűtlennek látszol. Ezzel az örök mozdulattal. De minket más ma sem vigasztal. Te így vagy ma is, reformátor.